Sziasztok, itt Fekete Róbert a Programozás Karriertől, ahol az IT és műszaki karrierépítéshez szükséges készségeket fejlesztjük, és segítünk neked az IT karriered beindításában. Legyen az a frontend webfejlesztés, vagy akár a kiberbiztonság területén. A Linux egy nyílt forráskódú, Unix alapú operációs rendszer. A Unix a Linux őse, vagy alapja, erre majd később még ejtünk néhány szót. A Linux az elmúlt évtizedekben hatalmas népszerűségre tett szert, különösen a szerverek, beágyazott rendszerek és fejlesztői környezetek terén. Bár az átlag felhasználók körében kevésbé elterjedt, mint a Windows vagy a macOS, mégis kulcsfontosságú szerepet játszik a modern informatikai világban. De mi is pontosan a Linux, honnan jött, és miben különbözik a legismertebb operációs rendszerektől, például a Windows-tól vagy a macOS-től, vagy éppen a Unix-től, ugye az ő ősétől. Nézzük meg részletesen mindezeket. A Linux története egészen a 20. század közepéig vezethető vissza, amikor az informatika világában nagy központi számítógépek, vagyis a mainframe-ek domináltak. Az egyik legjelentősebb rendszer a Unix volt, amelyet az 1960-as évek végén kezdett el fejleszteni a Bell Labs-nál Ken Thompson és Dennis Ritchie. A Unix gyorsan népszerűvé vált, mert moduláris, több felhasználós és stabil volt. Ezek a tulajdonságok a mai napig jellemzik a Linuxot is. A 80-as években Richard Stallman elindította a GNU projektet. Ennek célja egy szabad operációs rendszer létrehozása volt. Bár a GNU több kulcsfontosságú szoftverkomponens biztosított, például a bash parancsértelmezőt, ugye a GCC fordítót, az operációs rendszer magja, az úgynevezett kernel hiányzott. Itt jött képbe Linus Torvalds, a fiatal finn egyetemista 1991-ben kezdte el saját operációs rendszerének fejlesztését, amely kezdetben egy hobbi projekt volt csupán. Az első kernelt a Minix nevű oktatási célú operációs rendszer ihlette, de Linus egy nyíltabb és rugalmasabb rendszert akart létrehozni. A közösség hamar felfigyelt a projektre, és néhány éven belül a Linux egy teljes értékű szabad operációs rendszerén nőtte ki magát. Ma a Linux az egyik legelterjedtebb rendszer a szerverek, az adatközpontok, a beágyazott rendszerek terén, de asztali környezetben is számos disztribúciója elérhető. A Linuxot sokan a Windows és a macOS ellenpólusának tartják, míg mások inkább a Unix örökösének tekintik. De hogyan viszonyul ezekhez a rendszerekhez valójában? Nézzük ezt a Windows esetét. A Windowsra azt mondják, hogy az uralkodó tömegrendszer, hát ez így is van, ugye a felhasználók nagy százaléka a piacon ugye Windows operációs rendszert használ. A Windows a Microsoft saját fejlesztésű zárt forráskódú operációs rendszer, amely a 90-es évektől kezdve dominálja a személyi számítógépek piacát. Az első jelentős verzió a Windows 95 grafikus felhasználó felületével és könnyű használhatóságával meghatározta a modern PC-k világát. Mik a Windows előnyei? Széles körben támogatott, a legtöbb szoftver és játék erre érhető el még mindig. Könnyen használható, intuitív felhasználó felületet biztosít, és számos eszköz és hardware elemmel kompatibilis. A Windows hátrányai pedig úgy néznek ki, hogy hát nyilván zárt forráskódú, ellentétben a Linux-szal, kevésbé testre szabható, gyakran célpontja vírusoknak és egyéb rossz indulatú támadásoknak, és idővel hajlamos lassulni, ami ugye nagyon érdekes a Windowsnál, főleg frissítések után. A Windows tehát egy kiváló választás az átlag felhasználónak egyébként, és a játékosoknak, nyilván, tehát PC gamereknek, de a fejlesztők és a rendszergazdák gyakran más rendszerek felé fordulnak. Meg is nézzük, hogy pontosan miért. A macOS, vagyis az Apple Premium rendszere, az amiről most beszéljünk még néhány gondolatot, a macOS az Apple saját Unix alapú, tehát szintén Unix alapú operációs rendszere, amely elsősorban az Apple eszközein, például a MacBookokon és iMac-eken fut. Az Apple szigorúan zárt ökoszisztémát épített ki, amelynek célja az egységes felhasználói élmény biztosítása, tehát egy egységes UX biztosítása. Nézzük, mik a macOS előnyei. Stabil és optimalizált az Apple hardware-eihez. Erős biztonsági védelem és kevesebb vírus, ami jellemzi. Unix alapú kiváló a fejlesztők számára is. Mik a macOS hátrányai? Ugye drága, mivel csak Apple gépeken fut,
Kevésbé testre szabható, mint a Linux, és nem minden szoftver érhető el rá, különösen a játékok terén. A macOS tehát a kreatív szakemberek és fejlesztők körében népszerű, de a zárt ökoszisztéma és az ára ugye sokakat eltántorít. És végezetül nézzük meg a Unixot, ugye a Linux ősét, a Linux szellemi ősét. A Unix egy operációs rendszer család, amelyet főként vállalati és tudományos közegekben vagy környezetben használnak. Számos változata létezik, például a BSD, az AX, tehát az AIX, vagy a Solaris például. A Linux tulajdonképpen a Unix filozófiájára épül, és sok parancsoli eszköz megegyezik a kettő között. Nézzük, mik a Unix előnyei. Stabil, megbízható és nagy teljesítményű. Moduláris, jól skálázható rendszer. Erős parancsoli eszközökkel rendelkezik. Aztán mik a hátrányai? Ugye, drága, tehát legtöbb vállalati verzió alapesetben nagyon drága, nem annyira elterjedt az átlagfelhasználók körében, mondhatnám, hogy egyáltalán nem elterjedt, és ugye kevesebb közösségi támogatás áll rendelkezésre, mint a Linux esetében nyilván. Most nézzük meg, hogy miért is válasszuk az operációs rendszerek közül a Linuxot, hogyha éppen azt választanánk. A Linux egyedi előnyei miatt sok területen kiemelkedő választás lehet, tehát például ingyenes és nyílt forráskódú, tehát bárki letöltheti, módosíthatja és saját igényeire szabhatja. Stabil és biztonságos. De ritkán fordul elő az összeomlás vagy vírusfertőzés akár. Könnyű a testre szabhatósága, rengeteg disztribúció áll rendelkezésre, Ubuntu, Fedora, Arch, létezik nagyon sok ilyen stílus is, mondjuk az Ubuntu belül is, például Lubuntu vagy Xubuntu verziók létezhetnek, ugye amik nagy Linux ősökre épülnek, tehát például Debianra épülnek, erről még később lesz szó. Ugye erős közösségi támogatása van, hát ha probléma merül föl, rengeteg fórum és dokumentáció áll rendelkezésre. És hát nyilván most már ChatGPT is rendelkezésre áll, akár bármi problémánk van. Csak kell egy másik gép, amiről futtatjuk a ChatGPT-t, amikor éppen problémát oldunk meg a Linux rendszeren. Széleskörű használat, ami jellemzi, tehát Linux nem csak szervereken, hanem okostelefonokon, tehát Androidon, ugye maga az Android is egy Linux alapú rendszer, beágyazott rendszerekben, vagy akár szuperszámítógépeken is futhat. A Linux egyik legnagyobb előnye, hogy számos disztribúció, vagy más néven distro áll a rendelkezésre, amelyek hát eltérő célokra és felhasználói igényekre szabottak. A legismertebb és legegyszerűbb közülük talán kimondhatjuk, hogy az Ubuntu, amely felhasználóbarát kialakítása miatt ideális kezdők számára is. Az Ubuntu több változatban elérhető, az Ubuntu Desktop ugye az általános felhasználóknak szól, az Ubuntu szerver stabil és hatékony szerverkörnyezetet biztosít, amíg az Ubuntu Studio például a multimédiás tartalomkészítők számára optimalizált. Ha valaki könnyű, régi gépeken is gyorsan futó verziót keres, akkor például, ha már az Ubuntun belül gondolkozunk, akkor a Xubuntu vagy a Lubuntu remek alternatívák lehetnek. A biztonsági szakértők és etikus hackerek körében kiemelkedően népszerű a Kali Linux, vagy Kali Linux, amely kifejezetten penetrációs tesztelésre és kiberbiztonsági célokra készült rendszer. Előre telepített eszközöket kínál a hálózati sérülékenységek vizsgálatához, jelszófeltöréshez, forgalom elemzéshez és egyéb biztonsági feladatokhoz. Az Ubuntu mellett más disztribúciók is kiemelkedő szerepet játszanak a Linux ökoszisztémában. A Debian, amely az Ubuntu alapja is, ugye rendkívül stabil és előszeretettel használják a szervereken. A Fedora az egyik legmodernebb disztribúció, amely az új technológiák gyors bevezetésére fókuszál. A haladó felhasználók és minimalisták körében népszerű az Arch Linux, amely teljes szabadságot ad a rendszer felépítésében. Az üzleti környezetben a Red Hat Enterprise Linux, vagy a SUSE Linux, vagy SUSE Linux Enterprise szerver is kínál professzionális támogatást és hosszú távú stabilitást. Ezek a disztribúciók biztosítják, hogy minden felhasználó, legyen szó hétköznapi PC felhasználókról, vagy fejlesztőkről, akár kiberbiztonsági szakemberekről, megtalálja a számára legmegfelelőbb Linux rendszert. A Linux egy különleges operációs rendszer, amely a Unix örökségét viszi tovább, miközben a nyílt forráskódú filozófiát népszerűsíti.
A Windows és a macOS mellett ugyan kevésbé elterjedt az otthoni felhasználók körében, de számos területen, például a szervereken és fejlesztői környezetekben ugye meghatározó szerepet játszik. Ha egy rugalmas, biztonságos és testre szabható rendszert keresel, akkor a Linux remek választás lehet. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornánkra, és ne felejtsd el bekapcsolni az értesítéseket a friss tartalmakról.